Sziasztok, Pintér Zsolt vagyok az Empire Pintja csatornától, és ma megnézzük a legtöbbet felmerülő kérdést, amikor képeket generál valaki, hogy milyen promptot használt a másik. Mi volt az a szöveg, amit megadott a képgeneráláshoz, ami megalkotta azt a neked tetsző képet. Ezt nagyon sokféleképpen vissza lehet fejteni, megnézzük a legsűrűbben előforduló lehetőségeket, hogy hogyan tudod ezt megtenni. Lássuk, hogyan tudjuk ezeket megoldani. Az első példa az talán legegyszerűbb. Amikor a Midjourney-vel generál valaki egy képet, akkor a fájl nevébe a promptnak a legeleje. Itt, ha megnézitek, akkor látjátok, hogy beleíródik ez, hogy ugye a usernév, utána pedig az, hogy Photo of strawberry milkshake static pure white background folytatódna, de az már nem fér ki, illetve van ugye egy kódazonosító, ami az adott munka folyamatot azonosítja. Tehát itt valamennyit látunk a promptból, nem az összes részét, de a fájlnévből már valamennyi kiderül. Nézzük meg, hogy hogyan tudjuk még megnézni. Hogyha valaki például a Stable Diffusion modellel generált egy képet, akkor ez általában beleírja a PNG képformátumunknak a metaadatai közé. Itt van például egy fotó, és hogyha megnézitek ennek a képnek a metaadatait, ugye ez mondjuk az XMView képnézőben jobb gomb, és Properties, akkor az EXIF a Properties-nek itt a paraméterébe látjátok, hogy a Stable Diffusion-ben milyen az, hogy létrehozza ezt a képet. Ugye itt látjátok a promptot, Beautiful Happy Female Supergirl Face, a lépésszámot, az, hogy milyen mintavételt használt, a CFG értéket, a seed number-t, ugyanezt, akkor nagy valószínűséggel ugyanezt a képet kapjuk. Hányos felbontást generált, a modell, amit használt, annak a hash kódját ezzel, illetve a modell nevét, a denoising erősséget, illetve a conditional és mask blur-t értékeket. Tehát itt nagyjából megkapunk minden szükségest ahhoz, hogy újra elő tudjuk állítani ugyanezt a képet. Hogyan lehet még, ugye eddig láttuk, hogy vagy a fájl nevében megtaláljuk, vagy hogyha olyan típusú generálás, akkor a PNG fájlnak a metaadataiban megtaláljuk. Nézzük meg, hogy milyen módon lehetséges még. A következő, amit tudunk tenni, az ugye hasonló, mint amit itt láttunk az előbb, a XMView-val. A Stable Diffusion modellnek van egy webes felhasználói felülete, ahol van egy PNG info fül, és oda behúzva egy PNG képet, egyből kísírja azokat az adatokat, amit az XMView is megadott nekünk. Ezt egy gannyomással át is tudjuk küldeni a képgeneráló részbe, és már lehet is használni, alakítani úgy, ahogy szeretnénk, és kitölteni a megfelelő adatokat a megfelelő helyeken. Ennek a felületnek majd később készítek egy videót, ahol megtanuljuk használni a Stable Diffusion-t, vagyis inkább csak karcolgatni az alapjait, mert hatalmas mennyiségű lehetőség van benne, és rengeteg kiegészítőt hozzá lehet pakolni, tehát ez ilyen neverending story, soha nem ér véget, akkora mennyiségű beállítási lehetőség van benne, illetve annyi mindennel lehet kiegészíteni. Nézzük meg a következő lehetőséget, ugye a Clip Interrogator, ezt már mutattam egy régebbi videóba, ide ha behívunk egy képet, akkor ez nem kiolvassa az esetleges fájlnevet, vagy a PNG-nek a metadatait, hanem megnézni, hogy mit található a képen, és az alapján előállítani nekünk egy képleírást, amiből újra
nagyjából egy hasonló képet fogunk tudni legenerálni. Tehát mondjuk legyen ez a kép, ez a motoros, nézzük meg, hogy ide behúzzuk a képet, submit, és nézzük meg, hogy mit fog belőle generálni. Ez eltart jó ideig általában, egy-két percig is, hogyha esetleg nem működik, ez most kicsit gyorsabb volt, mint gondoltam. Szóval ha esetleg nem működne az a cím, amit majd beírok nektek a YouTube-on a videó leírásába, akkor semmi pánik, mert ezt a Clip Interrogator be kell írni a Hugging Face-en a keresőbe, és nagy valószínűséggel találtok olyat, ami működik. Ugye nem feltétlenül ennek a usernek a futtatható apja, hanem egy másiké, de biztos, hogy lesz olyan, amit lehet használni. Ugye igen, ez tökéletesen jól látja, hogy egy úton megy, egy motoron ül, szerinte ez egy bizonyos hölgynek stílusában lett fotózva, utána hegyeket is megtalálta. Jó, stock photo, high quality. Jó, nézzük meg, hogy mit generál ez nekünk. Mondjuk legyen a Midjourney, mint leggyorsabb lehetőség. Oké, ugye, állókép, megadjuk, hogy ez az AR, 2-3-as képarány, és generáljunk. Addig megnézhetjük itt is, ugye van a Midjourney-nek is egy olyan funkció, amivel le tudjuk egy képnek írni a tartalmát, ez sem a PNG info részt nézi meg, vagy a fájlnevet, hanem megpróbálja elemezni a képet, és arra szöveges visszajelzést ad nekünk. Ugye ez a per describe parancs, fogjuk, behúzzuk ide ezt a motoros képet, feltöltjük, oké, és már mindjárt ki is írja számunkra, hogy milyen promptok azok, amik szerinte leginkább illenek ehhez. Ugye 4 promptot ajánl fel mindig, nézzük meg mind a 4-et, hogy mit eredményez. Biztos vagyunk benne? Igen, biztosak vagyunk benne. 2-es, annál is. 3-as. Ja. De sikerült is legenerálni a képet. Ugye mi volt az eredeti képünk? A képünk. De mellé teszem. Jól látjátok, hogy elég jól eltalálta a kép stílusát, hangulatát, a prompt, amit visszakaptunk ugye a Clip Interrogator-től, és ezeket a kimeneteket kaptuk, amikor a Midjourney-vel megpróbáltuk az alapján, a prompt alapján létrehozni a képet. Azt kell, hogy mondjam, elég jól sikerült minimális alakítással, hogy fehér legyen mondjuk a motor, például lehetne rajta alakítani még. Lássuk, hogy a Midjourney-ben mik születtek. Nagyjából ugye kész is az összes fotó, ugye ez volt, amit még a Clip Interrogator-től kaptunk. Lássuk a Midjourney Describe parancsa, ugye ha megnézitek, itt volt a Someone volt az első, Man Riding a második. Lássuk is, hol van a Someone, a Man Riding, itt a Someone, ja. Ez is elég jó. Tehát azt kell, hogy mondjam, ezek is nagyon jó képek lettek, tökéletesen elkapta ez is a kép hangulatát. Egy kicsit más a stílusa, bár ez lehet, hogy annak köszönhető, hogy ez egy bizonyos, vagy nem feltétlenül szűrő, hanem akár egy analóg film típussal lett fényképezve, amivel ilyen színvilágot lehet elérni, vagy ezt a fajta árnyék megjelenítést, tehát hogy mennyire mélyek az árnyékok. Itt is megkaptuk, ezzel a prompttal is teljesen jó képeket kaptunk, amit generáltam Midjourney. Ez már nem annyira sikeres, itt ez egy teljesen üres út, ami elmegy a végtelenbe, bár nem rossz, csak nem feltétlenül erre volt szükségünk. Úgyhogy azt kell, hogy mondjam, elég jól dolgozott mindegyik. Itt még
dolgozik egy prompton, ez a Motorcycle Rider, ez volt a harmadik prompt. Úgy tűnik egy kicsit beragadt. Generális felte nem annyira jó. Nézzük meg nagyba, mondjuk a 4-est és a 3-ast. Ezzel nézzük meg az 1-est nagyobba. És nagyon jó hangulata van. A vizes talajon, ahogy a motorral száguldozik. Miért a fehér hajban gondolkodott? De jó, ez a kép is nem jól sikerült. De tényleg visszaadta azt a eredeti képünket, amit szerettünk volna. Tehát ugye ez volt a Describe lehetőség a Midjourney-be. Ugye volt még, amit megnéztünk, a Clip Interrogator, ami úgy szintén kiad egy promptot, megpróbálja leelemezni a képet és megmondani, hogy mi látható rajta. Ugye a másik lehetőség az volt, hogy esetleg a file névből vissza tudjuk fejteni, hogy mi volt. Sajnos ott csak a prompt eleje. A másik, az a PNG fájlok esetén, ugye ez pont nem az, hanem mondjuk ez. Ugye jobb gomb, Properties, és ott a paramétereknél látjuk a promptot. Ez nem feltétlenül kerül bele Stable Diffusion esetén sem, csak akkor kerül bele, hogyha megadjuk a beállításokba. Különben hiányozni fog belőle. Illetve ugye itt is meg lehetett nézni, ez van az Automatic 11 nevezetű webes felhasználói felület, a PNG info fülön meg tudjuk nézni, hogy milyen promptot használt a képgeneráláshoz, illetve még ennél sokkal több adatot is, amik mindenféleképp szükségesek az előállításához. Hiszen Stable Diffusionnél, illetve már néztünk más webes képgeneráló szoftvereket, elég sok modellt lehet használni a képgenerálásához, amik mindegyik teljesen más kimenetet fog adni. Itt látjátok, hogy szerencsére ezt látjuk itt, hogy a Realistic Vision modell használatával lett generálva ez a kép. Ez a rész ennyi lett volna. Köszönöm, hogy itt voltatok. Remélem tetszett a videó. Ha ezzel kapcsolatban vagy bármi másabb kérdésetek van, akkor kérem írjátok meg a kommentekbe, iratkozzatok fel, ha szeretnétek még több ilyen tartalmat látni. Sziasztok!